aki esett tehenek közt unja magát a déli melegben, és erejét hirdetni körbe rohangat, s játéka mellé nyálából ereszt habos lógót. És rázza fejét, s fordul szarván a sűrű, repedő levegővel, és dobbanása nyomán gyötört fű, s földfröccsen a rémült legelő szét. S úgy élek mostan is, mint a Pika. De mint Pika, aki megtorpan a tücskös rét közepén, s fölszabol a levegőbe. Érzi, hogy a hegyi erdőkön az őszvak megáll, fülel, és elpattan a széllel, mely farkas csolta szagát hozza sziszegve. Fölszagol, s nem melekül, mint melekülnek az őzek. Elgondolja, ha megjön az óra, küzd és elesik, s csontjait széthordja a tájon a horda. És lassan, szomorúan bűk a kövér levegőben. Így küzdök én is, és így esem el majd, s okulásul később koroknak csontjaim őrzi a táj. Nyugtalan órán, magasban éltem, szélben, a nap sütött, most völgybe zárott tölt fiad. Ó, hazám, árnyékba burkolsz, s nem vigasztal alkonyi tájakon égi játék. Sziklák fölöttem, távol a fényeség, a mélyben élek, néma kövek között. Mémuljak én is el, mi izgat versre ma, mondd, a halál? Ki kérdi? Ki kéri tőled számon az életed, és e költeményt itt, hogy töredék maradt? Tudd hát, egyetlen jaj se hangzik, sírba se tesznek, a bőr se ringat, szírszór a szél, és ha nem ma, holnap a sziklaszál visszadalolja majd, mit néki mondok, és megértik, nagyra növő fiak és leányok. A félelmetes angyal. A félelmetes angyal ma láthatatlan, és hallgat bennem, nem sikolt. De ne hallatszik, felfigyelsz. Csak annyi, mintha szöcske pattan, szétnézel, és nem tudod, ki volt. Ő az, csak újra óvatos ma, készül. Védj meg, hiszen szeretsz, szeres vitézül. Ha vélem, hogy lapul, de bátor, mihelyt magamra hagysz. Kikél a lélek aljából, és sikongva vádol. Az őrület. Úgy munkál bennem, mint a méreg. S csak néha alszik. Bennem él, de rajtam kívül is. Mikor fehér a holdas éj, suhogó sarukban fut a réten, és anyám sírjában is motoz. Érdemes volt-e, kérdi tőle folyton, és fölveri. Suttog neki, lázít. Folytunk. Megszülted és belehaltál. Rám néz néha, és letépi a naptár sorjukat. Már tőle függ örökre, meddig, s hová. Szava, mint vízbe a kő hullott szívembe tegnap éjszaka, gyűrűzve, lengve és pörögve. Nyugodni készülöttem éppen, te már aludtál. Mesztelen álltam, mikor megérkezett az ében, és vitázni kezdett halkan, itt velem. Valami furcsa illat szállt, és hideg leheletért hullan. Vetkezz tovább, így biztatott. Ne védjen bőrsem, nyers hús vagy úgyis, és pucér ideg. Nyúzd meg magad, hisz bolond ki bőrével, mint börtönével hencek. Csak látszat rajtad az. No. Itt a kés. Nem fáj. Csak egy pillanat. Egy sziszenés. És az asztalon felébredt, és villogott a kés.